Szia, Gábor vagyok. Ebben a rövid videóban 3 olyan mérgező meggyőződést mutatok be, ami az embereket a kövérség csapdájában tartja. Sokan, akik fogyni szeretnének, tévhitekben élnek. Ezek olyan berögződések, amik hatással vannak az életünk minden területére, és a saját önmegvalósításunkra is. Ha éppen erősen küzdesz azért, hogy lefogyj, és megvan az elkötelezettség is, csak a tévhitek tarthatnak vissza. Most 3 olyan tévhitet fogok megmutatni, ami megakadályozza azt, hogy sikeresen lefogyjunk. 1. A kövérség a génekben van, így ha a kövérgéneket örököltél, nincs mit tenni. Ez egy különösen veszélyes tévhit, és akár az is előfordulhat miatta, hogy egész életedben kövér maradsz. Ha abban a hitben élsz, hogy mindenről csak a gének tehetnek, nem fogsz felelősséget vállalni a saját testsúlyodért. Aki ebben a hitben él, nem valószínű, hogy tényleg meg fog próbálni lefogyni, mindegy mennyire boldogtalan. Ha el is kezd diétázni és edzeni, hamar fel fog hagyni vele, mert aki ebben a hitben él, annak bizonyos, hogy a próbálkozásai hiába valóak. 2. Valahol létezik egy csodafogyibogyó, egy végső diétás program, ami tényleg megoldja minden súly problémámat. Ez valójában nem teljesen rossz gondolat, de ennek is sokszor lehet rossz kimenetel. Aki ebben a hitben él, mindenféle diétába belefog, ami éppen aktuális divathóbortként felüti a fejét. A diéták váltogatása akár néhány hetente, akár naponta szinte biztos kudarcot eredményez. Ezzel a meggyőződéssel egy olyan körforgásba kerül az ember, aminek nincs vége. Fogyás, hízás, fogyás, hízás, fogyás, hízás. 3. A fogyás legjobb módja a kalóriák éhezésig tartó csökkentése. Ha neked már megvan az extra zsírégető program, akkor tudod, az alacsony kalóriás diétáknak szinte mindig rossz a vége, és hosszú távon katasztrofálisak is lehetnek. Az alacsony kalóriabevitelre épülő diéták rendszerint nem tartalmaznak elég tápanyagot, sóvárgó érzetet keltenek, és arra készítik a test túlélési rendszerét, hogy a diéta után szerezze vissza az elvesztett súlyt. Talán neked is megvan a maga tévhite, ami nem volt az előbbiekben felsorolva, és amiatt nem tudsz eredményesen lefogyni. Az extra zsírégető programmal részletesen kitérek még több mérgező tévhitre, és azt is megmutatom, hogy hogyan tudsz ezeken változtatni. Ezen kívül mutatok neked még 7 olyan meggyőződést is, ami karcsúvá teszi, és úgy is tartja a vékony embereket. Tehát ha szeretnél megszabadulni a mérgező tévhiteitől, magadévá tenni a vékony emberek meggyőződéseit, és leadni a felesleges kilóidat végleg, akkor kérlek kattints a lenti linkre, és csatlakozz az extra zsírégető csapatához te is. Nincs semmi vesztenivalód, csak a többletkilók. Vagy tetszik a program és sikeresen karcsúvá tesz, vagy visszakapsz minden egyes befektetett forintot, és az összes ajándékot természetesen megtarthatod.